egy csapat van, mormolt a Csempe-Pempe eszelős makacsággal. Egyetlen egy csapat van. Felnézett az égre, mint aki azt várja, hogy ott robog át az az egyetlen egy csapat, amiért az ember drukkol otthon, drukkol a pályán, kimegy minden mérkőzésére, míg vidékre is. Ha meg külföldön játszik a csapat, akkor ott ácsorog megmerevedett nyakkal az eredményhirdető tábla előtt. Irodalmi időutazásra indulunk Mándi Iván budapesti világába, a pesti terek, utcák, bérházak, kopott futballtribünök környezetébe. Első futballélményeinek helyszínén, az egykori Tisza Kálmán téren, a mai II. János Pál pápa téren beszélgetünk életművének kutatójával, Darvasi Ferenc szerkesztővel. 10 éves korában került a Tisza Kálmán tér tőszomszédságába, a Kenyérmező utcába Mándi Iván. Korábban ugye, amikor megszületett, a mai Jókai utcában laktak, akkori Gyár utcában, elég jó anyagi körülmények közt a szüleivel, postás nagyszülei voltak, postavezető nagyszülei voltak, de az édesapja mindenféle mahinációinak következtében hát lecsúszott eddigre a család. Egyrészt az édesapja és édesanyja elváltak Mándi 4 éves korában, és később elkezdődött egy ilyen költözős időszak, amit Mándi mindig is ilyen szállodakorszaknak hívott. Ennek voltak jobb állomásai és elég rossz állomásai. Hát először ez a Hotel Adria nem számított még rossz helynek, amikor 1928-ban idejöttek. Laktak itt ilyen idős, Mándi szavával élve lepasszolt színészek, től kezdve bűnözők, prostituáltak, de egész jómódú emberek is éltek itt, viszont fokozatosan egyre jobban leromlott az állapota ennek a szállónak. És alapvetően Mándi ugye eléggé kerülte az iskolát, 4. elemista volt, amikor ide költöztek, de egyre kevesebbet járt iskolába, inkább moziba járt, ide járt le a térre, illetve a szállodába sokat olvasott, sokat volt egyedül, éjszaka rádiót hallgatott, elég szabad élete volt, mert ugye, az apjával élt itt, de az apja azért elég sokszor ilyen, tehát eltűnt gyakorlatilag, és akkor Mándi Iván őt várta, hogy majd egyszer feltűnik az apa és történik valami. És a térnek nagyon fontos szerepe lett az ő életében. Gyakorlatilag eléggé ilyen otthontalan gyerekkora volt a folyamatos költözésekkel és a család szétszakadásával, és paradox módon egy ilyen téren találta meg az otthonát. Apám vitt magával a meccsre, a nyomorból, és a meccseken megtörtént a nagy varázslat, amiből egy hétig éltünk, mert a drukker saját reménytelenségét hozza ki a mérkőzésre, és hozzákapcsolja az életét egy futballcsapathoz. Tisza Kálmán térhez kötődnek az első futballal, sporttal kapcsolatos élményei is. Nem volt elég tehetséges ahhoz, hogy futballozzon, viszont volt még 2 dolog, amit nagyon szeretett: egyérintőzni, illetve fejelőbajnokságokat szerveztek, és a fejelésben tényleg nagyon jó volt. És az első novellája is egy fejelőbajnoksághoz kötődik, egy Tisza Kálmán téri fejelőbajnoksághoz. Baráti körével szokás szerint megszerveztek egy ilyen fejelőbajnokságot, és a Adler Tibi nevű fiúval elkezdték a fejelőmérkőzést, amikor egyszer csak itt a környékbeli egyik kocsmából megjelent egy ilyen csavargó külsejű férfi részegen, és lezuhant egy padra és elaludt, és Mándi pedig egyszer csak így teljesen kizuhanva a fejelő mérkőzésből elkezdte figyelni ezt a férfit, hogy ki lehet ő, hogy keveredett ide, milyen sorsa lehet, várja-e bárhol őt valaki, és aztán ebből írta a legelső novelláját, az Egy ember elaludt című novelláját, ami sajnos nem maradt meg. Én az álmaimban sohasem akartam író lenni, hanem egy karmester, vagy pedig futballista. Egyik sem sikerült, és valahogy kiszorításos alapon, mivel egyikhez sem értettem, mégiscsak írni kezdtem. A Tisza Kálmán tér, ott laktam mellette, D csapatában sem sikerült bekerülnöm, mert a feljáték még ment valahogy, de a futball nem egészen csak ebből áll. Viszont én vittem a labdát a válogatott mérkőzésekre. Szóval a Tisza Kálmán térről az Almási térre mondjuk, vagy a Klauzál térre. Erre én őrült büszke voltam.
Na, tehát futballista nem lehettem, még a Tisza Kálmán téren sem, de lehettem drukker, szurkoló. Hát én drukkert mondok, mert ami sokat szenvedett nemzedékünknek, még a futball volt. Teljes szívvel drukkoltunk. Meglepő módon, mert én ugye Pesten, a Tisza Kálmán téren nőttem fel, és Buda olyan volt, mintha külföldre utaztam volna, egy kis budai csapatnak drukkoltam. A Hari 3-nak. Ez egy szerencsétlen csapat volt, mindig életveszélyben forgott, tehát mindig a kiesés szélén. Borzasztó szegény csapat volt. Nyomot hagyott Mándi Iván emlékezetében a gyermekként megélt 1924-es egyiptomi csapás, a magyar válogatott párizsi olimpián elszenvedett 3-0-ás veresége Egyiptomtól. Első személyes meccsélményét pedig 6,5 éves korában, 1925 májusában szerezte egy nemzeti SC törekvés bajnoki találkozón. Körbeírta a maga módján, hogy egy elég lagymatag mérkőzés volt, illetve hogy ilyen alkonyati hangulatban zajlott ez a mérkőzés, amit le kellett fújni idő előtt 3 perccel sötétedés előtt. Hát ez volt a legelső mérkőzés, ráadásul egy eléggé bundagyanús mérkőzés volt a Nemzeti Sport és a Sporthírlap tudósításai alapján. A két csapat már nagyjából a legelején aláírta volna a 0-0-ás végeredményt. Később a Ferencvároshoz kötődött, gyermek és ifjúkori nagy szerelme azonban a Hari 3, azaz a 33 FC volt. Mindig nagyra becsültem a kis csapatokat. Annak idején ilyen volt a 33 FC, a későbbi budai 11. Szegény volt, nem volt pályája, közönsége. Évről évre kétségbe esetten küzdött a bennmaradásért. Faragó Lajos tartotta össze, minden pénzét erre áldozta. Neki a zsíros kenyérnél nemigen jutott többre. Krisztinavárosi gyökerű csapat volt, de nem a Krisztinavárosban játszotta a mérkőzéseit. Gyakorlatilag egy otthontalan csapat volt, és ezt azért nagyon fontos hangsúlyozni, mert ugye Mándiék is otthontalanok voltak, ha úgy vesszük. Tehát úgy költözött albérletről albérletre a budai 33, ahogy Mándiék költöztek. Tehát gyakorlatilag mintha a saját sorsát vetítette volna ki a csapatéra, de a budai 33 igazából nem volt budai csapat. Ez egy olyan csapat volt, mint amit ugye az angolban vándoroknak hívnak, ez a Wanderers vagy Roversnek hívnak, tehát azok a csapatok, akiknek nincs otthonuk. Ha Mándi Iván példaképét kell megneveznünk, a választás egyértelmű. Zsák Károly, a 33 FC-hez végletekig hű válogatott kapus, a szemében jóval több volt, mint kivételes sportoló. Nos hát, ez az ember végig ebben a kis csapatban védett. Hogy ez neki mit jelentett? Anyagilag semmit, miután az egész csapat nem létezett anyagilag. De ő mindig megmaradt ennél a csapatnál. Soha más csapatba át nem ment. Hát ez az ember nekem örök példaképem. És ha azt a szót mondják, hogy hazafiság, akkor én valahogy mindig beleérzem ezt az embert, és ezt a kis csapatot. Mándi Ivánra nagy hatást gyakorolt a 33 FC elhivatott intézőjének, Faragó Lajosnak az alakja. Azért a figuráé, akinek gyakorlatilag nagyjából semmilyen nincs, a legendák szerint zsíros kenyéren élt, és mégis a csapatáért mindent megtesz. Úgy írtak az egyik sportújságban, hogy ő a legnagyobb szurkoló a futball világában. És ez a figura szerintem még kicsit a Mándinak az apjának a figurájára is így rákopírozódik. Tehát két olyan alak, akik igazából mintha nem a valóságban élnének, egyáltalán nem jó anyagi körülmények közt élnek, de vannak mániáik, vannak ideáik, amiért mindent hajlandóak megtenni. És Mándi apja is ilyen volt, tehát ő egy hírlapíró volt, és kis melléklete, ilyen vasárnapi mellékleteket, irodalmi mellékleteket csinált, és ezért mindent hajlandó volt megtenni, illetve neki nem volt úgy szenvedélye a fia, mint a Faragó Lójának a budai 33, de igazából a fiáért is mindent megtett, és az ő, ahogy a Faragó Lójának a budai 33 volt az életműve, Mándi Gyulának kicsit Mándi Iván volt az életműve. Faragó Lajos figurája ihlette a pálya szélén főhősének, Csempe Pempének a karakterét. Részben a regényre épült a Mándi filmnovella, amely alapján Sándor Pál rendező elkészítette segítőjével, Tóth Zsuzsával a Régi idők focia című kultuszfilm forgatókönyvét. Faragó Lajos valós és Csempe Pempe regénybeli személye itt már Minarik Ede, a csapatszervező mosodás képében jelenik meg. Ha az ember megnézi a filmnovellát, legalábbis azt a
részét, ami ebből megjelent, a Szabadíts meg a gonosztól filmkönyvben, akkor azért látja, hogy nagyon nagy különbségek vannak a filmnovella és a megvalósult film közt. Ez fontosnak tartom hangsúlyozni, hogy ő a Pályaszélénben nagyjából mindent elmondott a futballról, és írja is az egyik levelében, hogy nem tud már új futballmitológiát teremteni, és ezért nyúl a régi anyaghoz, ezért nyúl a Pályaszélénhez, illetve a mozis történetekhez, a régi idők moziából vett történetekhez, és persze új anyagokat is belerakott a filmnovellába, amit írt. Védelem előre vágja a labdát, elcsíped és ellenállhatatlanul kapura húzol. Kapura húzok. Most ez a filmnovella, ez úgy készült, hogy Bíró Zsuzsa a filmnek a dramaturgia járt könyvtárazni, és gyűjtött össze két világháború közti sportlapokból érdekesebb cikkeket. Tehát ezeket is Mándi bedolgozta a szövegbe, és ezt nagyon élvezte, ezt is a levelezéséből tudjuk. Talán találkozott az Est hasábjain megjelent 1927-es interjúval is, amelyet Karinti Frigyes készített Beneda István újpesti kapussal. Mielőtt az eredeti karinti írást felidéznénk, olvassunk bele Mándi Iván a Pályaszélén című regényébe. Sarokra megy, sarokra helyezett magas labda, a kapus meg valósággal úszik a levegőben. Robinsonád, fiacskám, ez bizony Robinsonád. Csempe-pempe odarohant a fiúhoz, fölemelte és az arcába kiáltotta. Robinsonádát csináltál! A 20-as évekbeli karinti szöveg már említi a levegőben úszó kapust és a Robinsonádot, az estcikk zárása pedig, bár ebben kapusról van szó, mintha a Garas Dezső által megjelenített, égbe emelkedő filmbeli alak ihletőjéül szolgálna. Beneda gyorsan kezet szorít velem, kísérőn megragadja a karom, az arca sápadt. Kezdődik, suttogja extázisban, le a pályáról. Dobogó léptek körülöttem, tágra merett szemeket látok még, kipirult arcokat, aztán minden összefolyik a szemem előtt. Süvítve szeli a levegőt valami, a közönség ordít. Gól, gól! Visszanézek. Beneda feldobja magát a levegőbe, és most fent a kapu fölött úszik, és találkoznak, és elkapja. Robinsonád! A feje mögött fekete felhő, amin keresztül tör a nap. Dicsfény a gyászlobogón. Mándi világa egy letűnt kor talán sosem volt értékeit idézi meg, azt az időt, amikor a pálya szélén állni még sorstól kapott ajándékot jelentett. Nagy dolog volt akkor, hogy ott álltam a pálya szélén, és ma is egy ajándéknak tekintem a sorstól, hogy láthattam a Furman Bukovi Obic halfsort, hogy láthattam Ord Gyurit, bár a sérülése után. És mindent feltettek erre, hogyha felhúzták a csapat mezét, trikóját, nem beszélve a válogatott címeres mezéről, amely áthatotta egész lényüket, játékukat. Valójában jelen voltak a pályán. Az megeshetett, mint ahogy mindenkivel megesik, bármit csinál, novellát ír vagy énekel, hogy nem megy a dolog. De az nem eshet meg, hogy lélektelenül játszon. Lélektelenül csinálja azt, ami nem is kutya kötelessége, hanem ami sokkal többet jelent.
egy mély lelki kérdést, hogy a klub színeiért és a magyar színekért küzdeni kell, ha ott halnak is meg a pályán, akkor is.